Üdvözöllek! Örülök, hogy ide találtál erre a weblapra, és itt vagy most velem. Messziről jött ember azt mond, amit akar, szoktuk mondani. Hát én elég messzi vagyok, Ausztráliában, egészen pontosan Brisbaneben, a keleti parton. Először is engedd meg, hogy bemutatkozzam. Sándor Tibor vagyok, 2008 óta élek itt, és nem szándékozom egyelőre visszamenni Európába. 2006-ban fogalmazódott meg bennem a gondolat, hogy talán máshol kellene megtelepedni. Eredetileg építész vagyok, akkoriban egy viszonylag jól menő generálkivitelező építési vállalkozásom volt. De már mutatkoztak a jelei annak, hogy az a fajta gazdasági szemlélet nem lesz fenntartható húzamosabb ideig. Elkezdtem egyfajta kutatómunkát végezni, először is a helyet illetően. Nagyon gyorsan kiderült, hogy a legideálisabb hely Ausztrália. Hogy miért? Mert ez volt az egyetlen ország, amelynek a gazdasága nem az amerikai ipartól és tőzsdétől függött. Aztán elkezdtem az adatokat gyűjteni, hogyan lehet legálisan és a legrövidebb időn belül itt letelepedési engedélyt, majd a későbbiekben állampolgárságot szerezni. Közel másfél év kutató munkája után belevágtam. 2008. novemberében beléptem az országba, és tavaly megszereztem az állampolgárságot. Természetesen az út, ami ide vezetett, nem volt ilyen egyszerű és akadálymentes. Nagyon sok emberrel találkoztam itt és Magyarországon is, akiknek ilyen-olyanokból kifolyólag nem sikerült ezt az utat végigjárni, és minden esetben a hiányos információ volt az oka. Kis idővel ezelőtt elhatároztam, megalapítok egy céget, ami alacsony díjazás ellenében $89 éppen ezt a hézagot próbálja betölteni. Tudom, sokan foglalkoznak közvetítői tevékenységgel, azonban mi nem közvetítünk, mi tanácsadó cég vagyunk. Mi a különbség? A legtöbb közvetítő cég iskolai szolgáltatásokat, tanfolyamokat, munkalehetőségeket és bevándorlási szolgáltatást értékesít. Ők ezek után a szolgáltatások után kapnak jutalékot, vagyis nekik az az érdekük, minél nagyobb csomagot adjanak el neked, mert annál nagyobb lesz az ő jutalékuk is. A mi bevételünk legnagyobb részét az a $89 képezi, amelyre személyre szabottan és garantáltan megmondjuk neked, van-e értelme felad az eddigi életed, mennyi eséllyel indulsz, és ez mibe fog kerülni neked. Van másik lehetőség is, ahogyan mások csinálták. Innen-onnan hallomásból összegyűjtött információk alapján nekivágni, és ahogyan azt lejjebb láthatod, olvashatod a honlapunkon, sikertelenül visszatérni, vagy ami még rosszabb, egy kilátástalan helyzetbe kerülni. Választhatod ezt az utat, de akkor nagyon sok felesleges pénzzel kell rendelkezzél. Ahogyan azt lejjebb a példákból kiolvashatod. Én $89 el fogom neked mondani a te elképzeléseid alapján, hogyan ne veszíts el több ezer, de inkább azt mondanám $10,000. Csupán azt kérem tőled, most tüzetesen olvasd el ezt a weboldalt, lejjebb, és ha úgy érzed, tudok neked segíteni eloszlatni a ködöt, és világosan látni a lehetőségeidet, akkor itt a weboldal alján találsz egy megrendelőlapot, amit miután kitöltöttél és a $89 tanácsadói díjat befizetted, egy viszonylag rövid 14 munkanapos határidővel garantáltan biztos választ kapsz a lehetőségeidről. A döntést neked kell meghozni, én nem tehetem meg ezt helyetted. A kérdés, mit szeretnél? $89 megbizonyosodni arról, hogy meg tudod-e valósítani az álmaidat, vagy sokkal több pénzért kockáztatni, hogy elveszítheted ezeket az álmokat. Ausztrália várja a bevándorlókat és a munkavállalókat. Az ország lakosságának fele, 11 millió ember az elmúlt 40 évben vándorolt ide a világ minden pontjáról. Fontos tény, hogy Ausztrália a második legélhetőbb ország a világon, és ezt a címet már évtizedek óta tartja. Azt nem tudom garantálni, hogy éppen te leszel az, aki ide kijut. Azt azonban igen, hogy pontosan tisztában légy vele, valóban megteheted-e vagy sem. Jó olvasást kívánok neked, és remélem hamarosan találkozunk. Szia!